Mindjárt. Mindjárt a következő csapatban egy körforgásos mérkőzés van. Melyik az? Milyen? Hát, itt a kis vakondok, akik győztek, és nekem az van felírva, hogy a Peteldi elbasztó csapat fog jönni. Mit? Ők azok még vitatkoznak, hogy ki fog állni. Na gyerünk! Ez Ervin. Meg a izé, aki hallod? Aki nincs felírva a lovasiás szószer. Az biztos ismered. Józsi nem áll, de úgy látszik hozzájuk. Hát az új csapathoz már Jómú! Mi vagy, gyere? Mi jönökje? Hűtjél! Másik oldalra! Vegyétek ki! Vegyétek ki! várjál! Gyerekek, várj! Vagy csak mekkora tömeg, bassz meg, basszorok, hát én elmennek a picsába. Mindent megoldunk! No, ez a két csapat fog egymást Nem bírjátok, faszogatás! mindenki úgy van már, hogy le van izgulva, még kicsit lazítsatok! Lazítsunk, ne süressünk! Imre, tetejére a dolgokat, légy szíves! Tehát felkészülni! 1, 2, 3! Ez a csapat úgy érezzük, hogy az első helyzet már megvan. Tudszam én, kiket kell megfogadni. Most kérném a két meccses csapat, hogy Második helyen el kell küzdeni. Erzső, nem adtál nekik csokit? mindenkinek a nézőket, hogy csak ezt a kőkemény csapatot. Most egyet. Nem kérem. Na még akkor nem tudsz szólni, Majd a gyerekeknek. Még eredményhirdetésünk. Mikor? De majd a kaja után lesz. A gyerekek azok majd kapnak. Azt már kaptam. Hát de majd utána még lesz. Hát még ezt el kell osztogatni. Mit csináljunk vele? Együk meg mit? Megkérem a versenyzőket, hogy foglaljanak. Jó, gyertek! Indul a második és a harmadik helyen a küzdelem. Felkészülni. 1, 2, 3. Ott pedig egy igazság következik, egy működő verseny lesz.